Ez a telefon két 200 megapixeles kamerát rakott egymás mellé. A Sony szenzor fényt fog, a Samsung telelencse pedig közelebb hozza a világot, és mindkettő 4K 120 fps videót forgat. Ez 2026 legjobb kamerás telefonja. Mondtam volna ezt egy hete, de közben bejelentkezett az Oppo Find X9 Ultra, és így már kétséges a dolog. Vessük össze a kettőt, és nézzük meg, melyik az erősebb, ha az áraikat leszámítjuk. Sziasztok, Robi vagyok. Kezdő youtuberként imádom a tech újdonságokat, de engem mindig az egyetlen kérdés hajt, mit ad ez nekünk átlag felhasználóknak a mindennapokban. Én a videóimhoz jelenleg egy iPhone 14 Pro-t használok, szeretem, teszi a dolgát, de amit ez a két új androidos nagyágyú letett az asztalra, attól szó szerint leesett az állam. Nézzük meg, miben egyeznek, miben térnek el, és melyik a brutálisabb választás. Ha ránézzünk a papírformára, szemből a két telefon szinte ikertestvér. Mindkettő egy hatalmas 6,82 colos, gyönyörű színeket adó AMOLED kijelzőt kapott 144 Hz-es képfrissítéssel. Ez azt jelenti, hogy minden görgetés, minden animáció simább, mint amit a legtöbb telefon tud. Ráadásul pokolian fényes kijelzők, így nyáron a legerősebb napsütésben is tökéletesen látni fogjátok rajtuk a képeiteket, videóitokat, meg így magát az egészet. A különbség a hátlapon kezdődik. Az Oppo elegáns vegán bőr hátlapot és Hasselblad ihletet letisztult dizájnt kapott. Egy kicsit, mintha egy igazi fényképezőgépet fognátok a kezetekben. A Vivo viszont teljesen más irányba nyitott, az üveghátlap és a masszív fém kamerasziget egy klasszikus, régi vágású filmes kamerát idéz. Vízállóság szempontjából mind a kettő IP68 és 69 minősítést kapott. Ez azt jelenti, hogy nem csak a vízbeesés nem probléma, hanem a nagynyomású vizes mosást is túlélhetik. Ez a telefonoknál kifejezetten ritka dolog. És akkor jöjjön a lényeg? A kamerák. De mielőtt belevágnék, egy gyors köszönet. A következő összehasonlító felvételeket nem én készítettem, Ben Sim, a Ben's Gadget Review YouTube csatorna tulajdonosa volt olyan szuper, hogy engedélyezte nekem a saját felvételeinek a felhasználását. Ezeken látjátok majd a két telefont egymás mellett, azonos körülmények között, ugyanolyan beállításokkal. Ben, ha nézel minket, hatalmas köszönet, nagyon sokat segítettél, mindenképpen nézzétek meg az ő csatornáját is, a link a leírásban lesz. Az Oppo a Hasselbladdel, a Vivo a Zeiss-szel fogott össze. Ami brutális, hogy mindkét gép megkapta a 200 megapixeles főkamerát Sony főszenzorral. Mellé egy szintén 200 megapixeles Samsung ISOCELL telefotót. De itt válnak el az útjaik, és elég látványosan. A Vivo főkamerája egy 1x1,12 colos Sony szenzor, ez rengeteg fényt képes befogadni, sötétben is gyönyörű képeket ad. A telefotó 3,7-szeres optikai zoomot tud, és akár 105-szörös digitális nagyításig el lehet menni. De a Vivo nagy trükkje a moduláris rendszer, erről mindjárt. Az Oppo ment egy lépéssel tovább a beépített hardveren, negyedik kameraként beépített egy 50 megapixeles lencsét, ami 10-szeres optikai zoomot tud. Ha valaki nem tudná, mi ez az optikai zoom, semmi baj, ez az, amikor fizikailag közelít a lencse, nem csak digitálisan nagyítja és vagdossa a képet. Ettől marad éles. Ehhez még kiadnak egy 300 mm-es Hasselblad telekonvertert, amivel 30-szoros nagyítást érhettek el. Egy koncerten, egy foci meccsen ez teljesen más kategória. A Vivo más irányba ment. Ők egy komplett moduláris rendszert hoztak el. Az Alzánál is látható hivatalos bemutatók alapján egy speciális kamerakécs keretet kapunk hozzá, amivel profi fényképezőgépként forgathatjátok a mobilt. Erre a keretre tehetitek rá az új 400 mm-es Zeiss Telephoto Extender Gen 2 Ultra lencsét. Ez az a szint, amivel egy koncerten vagy meccsen olyan közelít lőhettek, mintha ott állnátok lent az események kellős közepén. 200 megapixel egyébként annyit tesz, hogy levághatjátok a kép harmadát és még mindig éles marad. Utazó tájképes fotókhoz, portrékhoz ez brutális fegyver. Videós képességek terén fej mellett haladnak. Mindkét telefon tudja a moziszerű szuperlassított 4K-s felvételeket 120 képkocka per másodperces sebességgel, ez az, amit filmszínházi minőségként szoktak emlegetni. De ennél is tovább mennek, 8K felbontásban is forgat mind a kettő, 30 fps-sel.
Ezek a videók óriási fájlok lesznek, de az USB-C 3.2-es csatlakozóval másodpercek alatt átmásolhatjátok őket a gépetekre. A burkolat alatt mind a kettőben a jelenlegi legerősebb Snapdragon 8 Elite Gen 5 processzor ketyeg, az Oppo 12, a Vivónál pedig 16 GB memóriával. Ez azt jelenti, hogy semmi nem fogja őket belassítani, sem a szerkesztés, sem a 20 megnyitott tab, sem semmi más. Ha pedig ti is nekiállnátok összerakni ezekből a brutális felvételekből egy jó kis videót, egy jó tanács, ne vegyetek drága szoftvereket, a vágáshoz és utómunkához tökéletesen elég a DaVinci Resolve ingyenes verziója. Teljesen ingyenesen biztosít stúdió minőségű eszközöket. Az ekkora teljesítményhez energia kell. A Vivo egy masszív 6600 mAh-es telepet kapott. Ez már önmagában kiemelkedő, de az Oppo Find X9 Ultra ezt is letarolja a maga 7050 mAh-es akkumulátorával. A különbség a mindennapi használatban azt jelenti, hogy míg a Vivoval kényelmesen egy napot kihúztok, az Oppoval reálisan egy-másfél-két napot is akár, és ez nagyon fontos. És a legfontosabb a matek. Az Oppo Find X9 Ultra májusban debütál nagyjából 670 000 forintos áron. Ezért megkapjátok a telefont és egy évnyi 5 TB-os felhőtárhelyet. Azt kell mondanom, ez egy nagyon agresszív árazás. A Vivo X300 Ultra várhatóan 800 000 forint körül mozog majd az Alzánál és a hazai boltokban. De figyelem, ez az ára teljes Pro Video Rig készletet takarja. Benne van a telefon, a profi kécskeret és a 400 mm-es Zeiss optika is. Tehát ha a Vivót veszitek, nem egy telefont vesztek, hanem egy komplett, hordozható stúdiót. Hát fel van adva a lecke. Ha ti elsősorban fotózásra használnátok a telefont, tájkép, portré, utazás, az Oppo Acti gépetek, a 10-szeres optikai zoom és a hatalmas akku 670 000-ért verhetetlen csomag. Ha viszont videózásban gondolkodtok, vlogolás, koncertek, sportesemények, a Vivo Kit az, ami egy komplett hordozható stúdiót ad a kezetekbe a Zeiss optikával együtt. Én nagyon komolyan elgondolkodtam a váltáson, és bevallom, a Vivo nyert nálam. Írjátok meg lent a kommentekben, ti melyiket választanátok. Ha hasznosnak találtátok ezt az összehasonlító videót, akkor iratkozzatok fel a csatornára és dobjatok egy lájkot. Én Robi voltam, sziasztok!